A horgászok döntő többsége gyakorta a tórendszer vagy a vízterület legnagyobb halált szeretné megfogni. Megmondom őszintén, legtöbbször én is, de sokszor feláldozom a teljes horgásznapot, akár egyetlen egy kapásért. Elgondolkodtató, hogy melyik nyújt nagyobb élményt, akár egy aktív, gyors horgászat, amely során több kisebb halat foghatunk az adott horgásznapon, vagy pedig kergetjük a legnagyobbat, a biget minden áron. Ezen a napon a Tisza-tavon fogok horgászni, a Valki medencében, és a megszokottól eltérő módon már 2-3 héttel előbb elérte a víztározó a teljes töltöttségi szintjét. Március 24-e van, Gábor napja, mivel tölteném a mai napot, ha nem horgászattal. És egyértelmű célom, hogy egy gyors, pörgős metódfeeder technikával, a lehető legegyszerűbb eszközökkel, a lehető legkevesebb cuccal keszegekre horgásszak, ugyanis ahogy eléri a teljes feltöltöttségét a vízterület, és ahogy ezek a sekély, a téli időszakban teljesen szárazon lévő területek vízborítást kapnak, a keszegfélék azok érkeznek ki elsőként, és ahogy megsüti a nap, akkor igazán élménydús horgászatban lehet részünk. Ennek a rendkívül egyszerű, de annál hatékonyabb módszernek a részleteit fogom majd nektek bemutatni. Remélem kedvet csinálva ahhoz, hogy ti is kijöjjetek és hasonló jellegű vízterületeken egyszerűen hatékonyan horgászhassatok. A horgászatot az eredetőanyag bekeverésével kezdem. Ez a régóta jól bevált tiszatavi keverékem alapjait hoztam magammal. Egy zacskó Goldfeeder Championcorn és egy zacskó Blendex 2-1-ben kókusz és tigrismogyoró ízesítésben. Egy-egy tasakkal öntök a vödörbe. Egyébként, ha csak néhány órószára készülünk, akkor ennek a fele-fele is bőven elegendő. Metódfeeder technikával horgászva lehetetlen többet elhasználni. Ez egy kukoricabázisú, gyors oldódású, rendkívül nagy, intenzív felhőt képező eredetőanyag. A vadvízi horgászatok során mind a mai napig az egyik leghatékonyabb. Nagyon jól passzol ehhez ez a kellemes kókusz ízesítésű, édes ízű eredetőanyag, amely apró peletszemeket is tartalmaz. Ezt gyorsan szárazon elkeverem, megnedvesítem. Ügyeljünk arra, hogy azért ne legyen belőle tejbegríz, inkább fokozatosan több részletben adagoljuk hozzá a vizet, mert ha már túlságosan sokat öntöttünk rá, azt kivenni lehetetlen, de hozzáönteni mindig lehet. Ez legyen mindig a horgászatnak az első lépése, mert az eredetőanyagnak azért kell egy 15-20 perc, mire eléri a megfelelő tapadóképességét és jó állagát. Ez idő alatt össze tudjuk rakni a horgászfelszereléseinket, elő tudunk készülni. Amikor így egy nyomással összeáll, de ugyanakkor még kézzel szétdörzsölhető, az az állag egyelőre megfelelő, de ez még biztos, hogy kívánni fog egy kevéske vizet, amit majd később megkap. Ez itt tökéletes. Tavaszindító horgászat a Tisza-tavon. Készítették Csapi Károly, Döme Gábor és Takács Péter. Producer Döme Gábor.
Nos, elkészültem, összeraktam mindent, ami ehhez a horgászathoz szükségeltetik. Egyébként tényleg nem kell sok cucc, de hogyha ezt előre végig gondoljuk, akkor minimálisan lehet csökkenteni a felesleges, egyébként mindig magunkkal cipelt felszerelések számát. Ugye mire van szükség? 2 horgászbotra, 2 bottartóra, amelyre ezeket helyezzük, egy kényelmes székre, vagy fotelre, amelybe ücsörgünk. Van egy táskám, amelybe a csalikat, kiegészítőket, apró cikkeket, tartalékosarakat, töltőszerszámokat helyezem. Van egy kis tálcám, amely a székhez csatlakoztatható. Erre raktam az eredetőanyagot, a csalikat, a napszöveget, amelyet fel is veszek. Mögöttem van egy pontymatrac, azért ezt mindenhol kötelező bár szerencsére használni. A halak védelme érdekében merítőnyél, merítőfej, hogyha akarunk elrakni néhány halat, akkor természetesen szükségünk van a haltartó hálóra, vizes vödörre, eredetanyag bekeverő vödörre. Ez a minimális eszköztár, amelyre szükségünk van ahhoz, hogy mindenünk meglegyen, de ne is legyünk túlpakolva. A horgászat megkezdése előtt mindenképpen célszerű üres kosárral néhányat dobni. Nagyon ideálisak a körülmények, egyelőre nem fúj a szél, tükörsima előttem a víz, de mindezek ellenére nincs szükség nagy távolságú horgászatra. Nem is olyan botokat hoztam magammal, amelyekkel egyébként képes lennék 100-120 méterre bedobni, de most erre tényleg nincs is szükség, mert a felmelegedő sekély vízbe a halak éppen, hogy a part közelébe fognak kiúszni, hogyha minden úgy működik, ahogy működnie kell. Tehát ilyen 50-60, maximum 70 méternél nagyobb dobótávolságra nincs szükség, és ehhez ez a 2 új horgászbot, a Blue Vortex 3 méter hosszúságú médium és a 360 cm hosszúságú heavy változata tökéletesen megfelel. Ezek a horgászbotok egyébként hamarosan forgalomba fognak kerülni, a hozzájuk passzoló Blue Vortex orsokkal együtt. Ezek egyébként kínálatunk legkedvezőbb áru modelljei, de a mindennapos horgászatokat maximálisan kiszolgáló, sőt, a kezdők hibáit is toleráló horgászeszközök ezek. Már az elején egyértelműen elmondtam, hogy a célhalaim keszegfélék. A régi motorosoknál, akik klasszikus módon spitzbottal, élőcsalikkal, vagy bármilyen más finomszerékes módszerrel horgáztak keszegre, azoknál elképzelhetetlen volt, hogy élőcsali ne legyen a tálcán. Na most, amikor én is kezdtem a finomszerékes horgászatot, csak kizárólag csontival, pinkivel, szúnyoglárvával, gilisztával horgáztam keszegfélékre. Na most ezek egyike sincs a tálcámon, csak is kizárólag kis waftercsalik és gumikukoricák. Egyértelműen az a tapasztalat, hogy ezekkel a csalikkal ugyanolyan jól lehet fogni a keszegféléket, sőt, ki lehet válogatni a nagyját velük. Klasszikus, vékony, fájn csajtüskére egy sárga dinnye ízesítésű kis waftercsalit tűztem fel, ezzel próbálkozom elsőként, aztán, hogyha ez nem ad halat, akkor majd variálom, próbálom a többieket is. A kaját nem sajnálom a halaktól, mint látjátok, a legnagyobb méretű XL-es gumis töltőszerszámmal töltöttem meg ezt a Haldorado QC metódfédelkosarat. A fontos viszont, hogy ennek ne legyen nagy az alapsúlya, mint látjátok, mindösszesen 30 g, hiszen a víz sekély, nem kell, hogy atombombaként csapódjon a vízbe, illetve gyakorta iszapos az ajzat, a nehéz kosarak belesüllyedhetnek, ez viszont nem. Milyen szépen repült. A másikra már egy nagyobb méretű csalit, egy 10 mm-es soft pop-up gumikukoricát fogok feltűzni. Ez Young Nyúcáj barátomnak a terméke, ezt tőle vásárolom. A különlegessége az, hogy szuper puha, így lehet nyújtogatni, látjátok? És annyira finom, kellemes aromákat használ, hogy én megenném. Ezt viszont nem csajtüskére, hanem hajszellőkére fogom felfűzni, ezért ehhez át kell szúrni egy fűzőtűvel. Így tudom felfűzni a hajszellőkére. Ezt egy stopperre rögzítem.
leellenőrzöm, hogy egyáltalán elemeli-e. Nagyon nagy a felhajtó ereje ennek a gumikukoricának. Képes a horgot is teljes egészében elemelni, de ez megfelelő súlyú. Szépen lassan lehúzza az ajzatra. Már most kikangdikál a gumikukorica a töltet tetejéről, de ez így pont jó. A zsinort megfeszítve, de ugyanakkor nagyon óvatosan helyezem a bottartóba a horgászbotot. Nagyon kényesen ügyelek arra, hogy a kosarat, miután az a mederfenékre került, a zsinort megfeszítve véletlenül sem mozdítsam el, húzzam el. Ugyanis, hogyha a mederfeneket érés után a kaja kioldódik mondjuk itt ezen a ponton, majd a zsinort megfeszítve a kosarat elhúzzuk tőle 1 méterre, akkor már a kapás nagy valószínűség szerint nem fog bekövetkezni, hiszen a kajakupac zöme az itt lesz, míg a csaling pedig itt, etetőanyag és csalogatóanyag nélkül. Erre nagyon figyeljetek oda. Mindjárt az első dobásra érkezett a hosszabbik horgászbottal, amelyre kicsit távolabb dobtam. Egy pöcögtetős kapás. Mindjárt kiderül, hogy ki az elkövető. Egy karikakeszeg. Hát nem a hatalmasak közül való. Kettő dobás, 2 hal, bár még nem jött ki. Jé, ez egy szép vörös szárnyú keszeg. Megérdemli, hogy megmerítsem. Egyértelműen a kukoricát akarta megenni. Ez a Tisza-tó kincse egyik gyönyörű őshonos halunk, amely sajnos már nagyon kevés vízterületen fogható. A Tisza-tó az egyik utolsó menedéke ennek a halfajnak, ahol viszonylag nagy számban fordul elő, sőt az igazán nagyméretű kapitális egyedeket, így például az országos rekordot jelentő 1 kg-ot meghaladó súlyú vörösszárnyú keszeget is ebből a tóból fogták. Dobás közben bizonyára hallottátok ezt a kis ting, ezt a jellegzetes hangot, amit a főzsinór, amikor beakasztjuk a zsinórklipszbe ad. Ugyanis úgy gondolom, hogy nincs értelme, ahogy már korábban is mondtam, túlságos nagy távolságba horgászni, de sokkal fontosabb ezen a hatalmas, nyílt területen is a pontos horgászat. Ennek az egyik módja, hogy megpróbálunk azonos helyre dobni, és a hosszabbik bottal ezt már mindjárt kezdettől fogva így csináltam. Illetve a kapások is, hogyha gyorsan érkeznek, akkor semmi értelme egyébként 10-15 percet várni, és látjátok, már rázza a jobb oldali botot. És a csali is azt gondolom, hogy eldőlt. A gumikukoricára érkezett már is 2 gyors kapás, míg a wafterra egyetlen egy sem. Ez nem jelenti azt, hogy wafterra ne lehetne fogni. Lehet, hogy nem jót tettem föl, vagy nem jó színűt tettem föl, de hogyha a gumikukoricára ilyen gyorsan érkezik kapás, akkor ezt is lecserélem, és azzal fogom bevetni. Meg is van. Annyira gyorsan érkeznek a kapások, hogy nincs időm lecserélni a másik horgelőkét.
De ez nem illet, mit húz magával. Vagy zacskót. Én mit húzok? Kagylót. Aha, nagy kagylóba volt belakadva a hal. Jé, egy újabb vörös szárnyú keszeg. Ezek a kedvenc halaim. Imádják ezt a gumikukoricát. A becsapódás követően azonnal ráugrott a hal. Nem tudok kettőbottal horgászni. Még mindig nem tudtam feltenni a másik végszelékre horgelőkét. Nagyon tetszik a halaknak ez a gyorsan oldódó, nagy felhőt képező, intenzív, finom eredetőanyag. Ez is egy vörös szárnyú keszeg. Na gyere csak közelebb. Biztos, hogy vannak itt nagyobbak is. Majd kitalálom a módját, hogyan lehet szelektálni. A gumikukorica csali óriási előnye, hogyha ez nem esik le a hajszál előkéről, akkor akár több száz halat is megfoghatunk vele. Ez, ahogy becsapódik, a gumikukorica leválik, azonnal szabaddá válva meg tudják enni a halak. Ezért érkeznek ilyen gyorsan a kapások. A horgászat nagyon aktív, tulajdonképpen minden dobásra van kapás, de most egymás után 5 rontott kapásom volt. Ez már túl sok ahhoz, hogy ne változtassak valamit, ezért feltettem egy vékonyabb húsú, de kellően nagyméretű horgot, amely viszont túlságosan csekély súlyú ahhoz, hogy a csalit a mederfenéken tartsa, enélkül a kis sörétolom nélkül, amelyet a horog fölé csiptettem, elemelkedne a teljes horogelőke, viszont ez a kis hólom tökéletes pozícióban tartja a felcsalizott horgot, ezzel a finom gumikukoricával együtt, és mivel ugye a halak döntő többsége az vörös szárnyú keszeg, amelynek ugye felső állású a szája, lehet, hogy ezáltal, hogy ki van emelve teljes egészében a csali, könnyebben hozzá tud férni, már is jobb az akadás. És egy utolsó jó tanács, fontos, hogy ezzel a kis szilikoncsővel, amely a horog szárán látható, egészen közel húzzuk a felcsalizott hajszálölkére felhúzott gumikukoricát a horoghoz, hiszen nem túl nagy méretű, nem túl nagy szájú halakra horgászunk. Fontos, hogy amikor rászív, akkor a lehető leggyorsabban a horog a hal szájába akadjon, ne tudjon vele játszani, ne legyen esélye arra, hogy kifújja. www.haldorado.hu A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban. www.haldorado.hu
Ez már lassan ilyen 2 tenyérnyi lesz. De látszik, hogy találkozott már kormoránnal vagy a ragadozó hallal. Ez már valószínűleg nem keszeg lesz, mert szépen beleállt a bot a bevágást követően. Vagy ha mégis keszeg lesz, akkor az országos rekord. Sőt, azt vettem észre, hogy annak ellenére, hogy sekély a víz, max. 1 méter lehet, minél gyakrabban, minél ütemesebben dobok, annál előbb érkezik a kapás. Tehát a folyamatos csobogás, a folyamatos beérkező kaja, az vonzza, mágnesként húzza a horgászai közelébe a halakat. Most itt van már előttem. Vagy ponty, vagy pedig egy szép nagy ezüstkárász. Ponty. Elkerülhetetlen módon a pontyak is természetesen horogra kerülnek, bármennyire is nem ők most a célhalaim. Talán bő 1 órája horgászom, és mindösszesen 1 óra kellett ahhoz, hogy beköszöntsön az első ponty erre a finoman meglebegtetett gumikukoricára. A gyors metódféder horgászatban, ebben a pörgős pecában lám benne van a keszegek mellett az esély annak is, hogy bármikor foghatunk pontyot. Íme ennek a bizonyítéka. Bár, még egyszer mondom, most kivételesen nem ő volt az első számú célhalam, de természetesen örülök, hogy próbára tette a felszerelést. Kértünk forgatási engedélyt, hogy a zsákmányt időlegesen el tudjuk tenni és meg tudjuk mutatni. És közben a másik botomat is húzta. Na, ilyen van. Egy ekkora hatalmas nagy víztületen dobtam talán a mai nap folyamán 20-at. És nézzétek meg, szinte biztos, hogy ez is point lesz. Ennyi csalogatóanyag elegendő volt ahhoz, hogy már tudjam koncentrálni a halakat, és rövid időn belül egymás után 2 pontyot akasszak. Milyen szépen bólogat a kisbot. Ez a kellemetlen zúgása fölöttünk gyakorlatozó repülőgépeknek a zaja. Ezen sajnos nem tudok változtatni, ez hallatszódik bele a forgatásunkba, vagy a fárasztásomba. De ez a legszebb zaj, amikor megszól az orsó fékje. Ez ugyanaz a finoman kilebegtetett gumikukorica csali található, és egy újabb szép tőponty a horgon. Ez az előzőnek a tesója. Ezek együtt érkeztek, és az ízlésük is azonos. Na gyere csak közelebb. Aha, nem, ez nagyobb. Ez már ilyen 3 kilós forma. Van egy kis káosz, bár nem bánom, mind a 2 bot parton, Tiszatavon, ebben a vadvízi rengetegben, és egy újabb szép ponty fekszik előttem a matracon. Hát azért egy számmal nagyobb. Sőt. De szép vagy. Látjátok? Ennek az apró tükknek köszönhetően ez a finoman kikönnyített kukorica azonnal még fogósabbá vált. A csali megmaradt, teljesen hibátlan, mehet vissza a halakhoz. Ettől gazdaságosabb és fogósabb csali most jelen pillanatban itt a Tiszatavon nincs. Itt a bátyuskája az előző pontynak.
Még egy jó tanács, amivel a fogásokat magabiztosabbá vagy a kapásokat halra lehet váltani, egyszerűen rá kell várni. Tehát nem lehet elkapkodni, hiába látjuk, hogy rázza a végét a hal, amíg egy határozott húzás nem érkezik, addig nem szabad bevágni. Attól féltem, hogy a pontyok elzavarják a keszegeket, mert általában nagyobb méretük elegendő ahhoz, hogy rendet tegyenek a területen. De hogy kifogtam a két pontyot, már is a következő hal egy szép vörös szárnyú keszeg újra. Imádom ezeket a vörös húszókat, szinte világítanak ezen a szép halon. A jövőben megjelenő horgászbotjaink és órsóink nem csak hogy dizájnosabbak, szebb megjelenésűek lettek, hanem nagyon sok olyan fontos információt is tartalmaznak, amelyet az eddigi eszközök eddig nem. A horgászbotot, ha megfordítom, akkor itt az alsó részén egy olyan fontos adatsor látható, amely még könnyebbé teszi a horgászok dolgát. Jelen esetben jól látható a horgászbot pontos hossza, a terhelhetősége, mivel egy tesztbotról van szó, ez még pontosításra szorul, de hamarosan ez is rákerül a botra. Van itt egy ilyen, hogy mainline, mono, az ugye főzsinór, az ajánlott vastagsága ennek 20-tól 25-ig terjed, a CW, az a casting weight, dobó tömege a horgászbotnak, 30-80 g. Distance, távolság, amelyet ezzel a horgászbottal könnyedén el tudunk érni, 40-től 50 méterig terjed, ugye ennek a botnak 3 méter a hossza, és a szek, az pedig a tagok száma, 2+2. Én jelen pillanatban 65 méterre horgászom. Azért tudom ezt ilyen pontosan, mert bár elfelejtettem távolságjelölőt hozni, viszont van nálam mérőszalag, és 2 darab fakarót letűztem. Az egyik itt van, a másik pedig ott. Egyszerű, hatékony, pont 5 méter távolságban a 2, így könnyedén ki lehet mérni a távolságot, amit egyébként korábban már meg is tettem, és mind a 2 órsónak a főzsinórját a zsinórklipsbe beakasztva hajszál pontosan ezt a távolságot horgászom. Mint már korábban mondtam, a Blue Vortex féderbot család 2 tagját, a 300M, azaz medium, és 360H, azaz heavy típusait hoztam magammal. Ez a bot család egyébként összesen 4 tagból áll, a másik 2 tag a 360XH és 390XH, a nagyobb méretű halakhoz, távolabbi horgászatokhoz lett kifejlesztve. De ha már kezemben van a komplett felszerelés, akkor hadd mutassam meg azokat az órsókat is, amelyekkel horgászom. Ezek szintén a Blue Vortex, a kék örvény névre hallgatnak. 3 különböző méretben, 4000-es, 5000-es és 6000-es méretekben kerülnek majd forgalomba. Próbálunk változatlan áron, vagy folyamatosan csökkenő ár mellett is egyre jobb minőséget adni, és olyan paramétereket is feltüntetni, amelyek a korábbi Weidemann órsókon nem voltak láthatók. 2 új paramétert tüntettünk még fel, az eddig jól megszokott például zsinórtáló kapacitás mellett. Az egyik ebből a dobátmérő, a másik pedig a pontos fékerő.
Egy nagyon érdekes kapásra vágtam be. Finoman meghúzta, majd durván visszalazította, szinte kiegyesedett a spicc. Ráemeltem, aztán szépen lassan elkezdte húzni. Szerintem megint ponty, mert ez meglepően könnyen egyébként az előző pontyokhoz képest. Na vajon milyen hal lesz tényleg? Jön is, de érzem, hogy van súlya is. A tiszató az mindig tartogat meglepetéseket. Soha nem lehet tudni, hogy mi akad a horogra. Egy kis ponty. Mai nap a harmadik. Hát ez a kicsi olyan kilós, vagy inkább 1,5 kilós. De az előzőkhez képest mindenképpen kisebb. Ő viszont azonnal amnesztiát kap, hiszen méreten aluli. Egy nagyon egyszerű, de annál hatékonyabb metód végszereléket használok. Ennek az elemeit itt látjátok a képernyőn. A kosár csúszóra van szerelve, felül nincs megütköztetve, így ha véletlenül a végszerelék elszakadna, akkor a hal nem kell, hogy magával vonszolja a kosarat. Hát ezt magam sem hittem volna, hogy március 24-én, tavasz első hónapjában, hosszú kemény tél után olyan kellemes időjárás fogad minket itt a vízparton, hogy már egy szál UV-álló pólóban lehet lenni. Én nem vagyok rest már ekkor is felvenni és használni, mert egyébként csalóka a tavaszi nap, ilyenkor az emberek döntő többsége, végre süt a nap, aztán hazamegy rákvörösen, szóval óvatosan vigyázzatok a bőrötökre. Ha jó helyre esik, a végszerelék 1 percen belül kapás van. Ennek a horgászatnak, az eredményességének a titka egyértelműen az, hogy viszonylag pontosan megpróbálok azonos távolságba, azonos pontra dobni. Ha ez minél pontosabban megtörténik, annál előbb érkezik a kapás. Tehát igenis komoly jelentősége van a vadvízi horgászatok során is a pontos, precíz horgászatnak, legyen szó bármilyen halfajtáról, hiszen, mint látható, tökéletesen felépül a hely, egyre több hal gyűlik oda, egyre gyorsabban van kapás. És ilyen szép halaknak örülhetünk. És elhúzta. Na, milyen hal lesz ez? Két botnak ez a hátránya, hogyha felépül a hely, hogy egy kicsit kapkodósba mehet át a peca, de fene se bánja, hogyha nincs idő berobni a másik végszereléket, és közben már görbíti a bent lévőt. Jók ezek a botok, mert egyébként alkalmasak ugye keszekhorgászatra, de nyilvánvaló, hogyha ponty akad rá, azzal is könnyedén megbirkózik. Ho-ho-ho-ho! Az eddigi legnagyobb vörös szárnyú keszeg. A teljes hossza a halnak meghaladja a 30 cm-t, faroktói 28, farokúszóval együtt pedig 32 cm. Gyerekkorom nagy kedvence volt ez a hal. Pontosabban abban az időszakban nem is lehetett nagyon mást fogni. Minden vízben, minden csatornában, minden tóban ők voltak, de azért, amikor fogtunk egy ilyen, hát ez minimum fél kilós, vagy még attól is nagyobb méretű vörösszárnyú keszeget, az mindig megdobogtatta a szívünket, mint ahogy most is. Újra a gyerekkoromat élem, csak egy teljesen más módszerrel, teljesen más vízen. Gyakrabban vannak a végszerelékek a parton, mint a vízben,
mert annyira intenzív és gyors a horgászat, annyira hamar érkeznek a kapások. De ezek után felmerül bárkiben is a kérdés, hogy van-e létjogosultsága a metódfeeder technikának egy természetes vizen. Persze, mert mindig hallom azt, hogy ja, igen, a metóddal, azzal könnyű, meg az csak intenzíven telepített tavakon, buta pontyokra működik. Bezzeg, mutasd meg a Tiszatavon, vagy mutasd meg valamelyik nagy természetes vízünkön. Tessék, számos alkalommal megmutattam, most is, hiszen már ez a módszer nem csak most bizonyult már nekem rendkívül eredményesnek. Forgattunk itt egy 4 évszak Horgászbottal a Tiszatavon című filmsorozatot, amely minden idők legnézettebb sorozata a YouTube csatornánkon. Imádtam azoknak a forgatásoknak is minden percét. Bizonyára sokan látták, akik pedig még nem, azoknak jó szívvel ajánlom. Ott volt koratavaszi keszekhorgászattól indulva később nagypontyhorgászatig, majd hogy mentünk bele az őszbe, érkeztek a ragadozó halak, szép süllők, csukák, majd zártuk az évet fantasztikus téli horgászati képekkel, amelynek a csúcspontja egy légből kifogott süllő volt. Mindig jó szívvel emlékszem vissza ezekre a fantasztikus élményekre, amelyeket ez a tó adott nekem, és nyugodtan mondhatom, kicsit közhelyes, de aki ide leül, bármennyire is felkészült, bármennyire is magabiztos, biztos, hogy minden nap éri kellemes meglepetés. Látogass el Dél-Magyarország egyik legkedveltebb horgászparkjába, az Ezüst-tó Horgászcentrumba. Az igényesen kialakított területen 45 horgászállás várja a horgászni vágyókat, ami horgászversenyek megrendezésére is alkalmas. Az élmény és a halfogás garantált. Ha több napra érkezel, 4 teljesen felszerelt vízparti vendégház áll a rendelkezésedre. Csak kilépsz az ajtón, és már horgászhatsz is. Várunk szeretettel Kiskunhalason, az Ezüst-tó Horgászcentrumban. Ahogy megfeszítettem a zsinort, nem telt el 1 perc, meggörbült a bocspicc. Mi mennyiségű halnak kell ott lenni ahhoz, hogy ilyen gyorsan bekövetkezzen a kapás? Egy újabb ponty a horgon. Hihetetlen. Már sokadjára lelkendezem, és mondom ezeket a szavakat, de tényleg higgyétek el, nagyon élvezem. Közben itt a másik főzsinórra vigyáznom kell, hogy nehogy összeakadjon. Átvettem alatta. Ettől szebb névnapi ajándékot nem is kaphattam volna a természettől, mint egy ilyen élménydús tiszatavi horgászatot. Halljátok, húzza a féket. De közben szépen görbíti ezt a kis botocskát. Az eddigi legerősebb hal.
Efelől nincs kétség. Ami nem biztos, hogy a legnagyobb, de hogy a legfürgébb, az nem kérdés. Nem kifejezetten az erős pontyokhoz való ferszelés, illetve zsinórvastagság van, de azért megbirkózik ezekkel is. Dugóelőke már megérkezett, és a ponty is itt van közelben. A mai nap 4. pontja. Kérem a tippeket. Mi lesz ez? Kis ponty? Kárász? Nagy vörös szárnyú keszeg? Mindjárt meglátjuk. Tisza-tó másik sajátossága, másik jellegzetes halfajtája, a nagy ezüstkárász. Hiányoltalak, barátom, de te is megérkeztél. A Tisza-tavon nem ritkák egyébként a kilós, másfél kilós, 30 és 40 cm közötti ezüstkárászok. Nagyon jól érzik magukat valamiért itt, és szépen szaporodnak, de mivel természetes vízről van szó, ezért tilos ezeket visszaengedni, minden egyes kifogott példányukat el kell vinni. Gyakran vitatéma egyébként ez, nem akarok ebbe belemélyedni, hiszen nálam gyakorlottabb, tudományos szakértők egyértelműen megmagyarázták, hogy miért nincs helye természetes vizeinkben ennek a halfajtának, hiszen elvesz az életteret pont az őshonos halaktól, de mondok egy érdekes dolgot, nem véletlen járnak ide egyébként Romániából, illetve külföldről nagyon-nagyon sokan, és mázsaszám, tonnaszám vihetnek el ezekből bármennyit, miközben az ő vizeikben már írmagja sincs az ilyen méretű halaknak. Nem tudom, mi a jó, mindent kiírtani, aztán majd újra telepíteni. És megint jött valami halraj. Egy újabb kárász. Jött meglátogatni a tesóját. De mint látható, a másik bot éppen kint van a parton. Nem volt időm még rátenni a bottartóra, mert olyan gyorsan érkezett a kapás. Szeretem ezt a káoszt, mert ez azt jelenti, hogy valami mindig történik. Imádják ezt a finom, puha gumikukoricát. Na, látogass meg a haverjaidat. Ritka pillanat, hal nélkül veszem ki a végszereléket, de azért, mert már elég volt, befejeztem. Délután 2 óra múlott nem sokkal, és képzeljétek el, olyan dolog történt, ami nagyon ritkán következik be az utóbbi időszakban, amikor metódféderrel horgászom. Ugyanis, már is megmutatom nektek, kiürült a vödröm. Ennyi etetőanyag maradt csupán, ez alatt a durván 6 oroszlás horgászat során elfogyott a 2 zacskó etetőanyag. Ez is jelzi azt, hogy mennyire intenzív és mennyire aktív volt a horgászat. Megmutatom a zsákmányt, visszaengedem őket, és elbúcsúzok tőletek. Mutatok még egy érdekes dolgot. Ez egy új haltartó hálónk, amely a halvédelmi okok miatt úgy készült el, hogy ennek az alsó, utolsó szekciója lecipzározható. De nem kell azon aggódni, hogy ez kicipzározódik, hiszen, mint látjátok, ezek a cipzárszemek, ezek egy ilyen biztonsági zárral vannak még rögzítve, így kizárt, hogy kicipzározódjon, és a benne lévő halak meglépjenek. Miután ezt kiakasztottam, csak ezután lehet kicipzározni. Így nem kell egyébként az egész haltartó hálón végig görgetni, nem kell a halakat törni.
így, ha kibírnám emelni, hozzá lehet férni a zsákmányhoz, ki lehet borítani, és könnyen lehet azt mérlegelni, például horgászversenyen. A kifogott halakat 3 részre osztottam. Elsőként azt a 3 szép pontyot mutatom, amelyeket ez alatt a rövid párórasztás horgászat során sikerült megfogni. Volt még egy 4. kis ponty is, de az ugye nem került haltartó hálóba. Ezeket már is engedem vissza. 1, 2, és akkor itt a 3. Van itt a vödörben 3 nagy ezüstkárász. Ezekkel még valamit kezdenem kell, mert ezek sajnos nem kaphatnak amnesztiát, bármennyire is szeretnének visszaúszni. És akkor itt van a zsákmány koronája, karikakeszegek, és ezek a gyönyörű, szép, őshonos halaink, vörösszárnyú keszegek. Látjátok, hogy világítanak az úszóik. Én nem is tudom, hogy utoljára mikor fogtam ilyen nagy mennyiségben, és ilyen gyönyörű, méretű vörösszárnyú keszegeket. Köszönöm szépen az élményt. Engedem is vissza az összeset. Nagyon könnyű ebből a haltartó hálóból így kíméletesen visszaengedni őket. Mindegyik elúszott. Nem akarom önmagam ismételni, hiszen menet közben minden fontos információt elmondtam, amely eredményessé teszi ezt a horgászatot. Azt kívánom, hogy mielőbb próbáljátok ki, gyertek el ide a Tiszatóra, és legyen hasonló horgász élményekben részletek nektek is.